Emlékszik még valaki az MSZP nevű pártra? Ha nem, akkor most felidéznénk egy rövid történettel, hogy miben is rejlik az egykor szebb napokat megélt politikai formáció eszenciája. Múlt héten a Magyar Idők leplezte le az MSZP Józsefvárosi szervezetének kétes pénzügyeit. A C-ponthoz eljutott hangfelvételekből az derül ki, hogy a tavalyi évben milliós tételeket egy bizonyos fekete kasszából finanszíroztak. Általában megkérdezték a befizetés előtt, hogy az én esetemben nem kérdeztem, mert én tudtam, hogy éppen bankszámlára vagy pedig fekete kasszába kell betenni az adott pénzt, hogy milyen bevételre van szükség a fesznek a működéshez, és átutalás vagy bizonylatok nélkül fizették be a támogatásokat, nem a hivatalos pártkasszába, hanem a nem létező pártkasszába. A hangfelvételen Komási Ákos hallható, az MSZP Józsefvárosi elnökét telefonon értük el. Én csak erre vagyok kíváncsi, hogy ez a fekete kassa ötlete, ez honnan jött, miért volt szükség erre? Uram, még egyszer mondtam, nem nyilatkozom. Köszönöm szépen. Hát sajnálom, akkor viszont hallásra. Viszont hallásra. A forradalmi kasszát Komási Kinga kezelte. Igaz, hivatalosan nem volt gazdasági ügyvivő, de állítása szerint ő ért a számokhoz. Legyen teljes a kép, akkor mondom a fekete kasszának az elszámolását. A fekete kassa az egészen pontosan úgy néz ki, hogy 1.400.000 forintos hiánnyal zárta a tavalyi év során a fekete kassa, amely hiány valójában nem hiány, mert természetesen ez fedezve lett. A fedezete az egyszer volt egy korábbi támogatásból származó 700.000 forint, volt egy olyan része, ami hát sajnos akkor most ki kell mondanom, hogy lett fizetve a fehér kasszámban rendelkezésre álló pénzösszegből, hogy erről számla forgalom, tehát számlabefogadás nem történt, tehát sajnos ez átcsoportosuló a fehérből a feketébe, és a többit ez pedig magadolta. A felvételt halva nyer igazán értelmet Gyurcsány Ferenc 2 évvel ezelőtti mondata. Én voltam ennek a pártnak az elnöke, sok helyről vándorolt oda pénz. Európából nem nagyon. Ahonnan megvándorolt, az meg jobb, ha nem tudjuk. Hogy ez a pénz éppen honnan vándorolt hova, az érintettől szerettük volna megtudni. Honnan vándoroltak ebbe a kasszába a pénzek, miért volt szükség? Nem nyilatkozom. De mondom, ezekre az egyszerű kérdésekre azért egy rövid választ, ha adna, azt megköszönném. Nem nyilatkozom ismétlem. A Simon Gáboros balhé meg cuslák kipakolása után most ez a forró téma a szocialistáknál. Nem is szeretne mindenki beszélni róla. A fekete kasszával kapcsolatban szeretnénk kérdezni, hogy... Fekete kasszáról. Bár többféle kasszáról lehetne szó, de egyről se tudok. Csak ugye az mostani időszakban, meg már korábban is az MSZP-nél egyre gyakrabban fordul elő, hogy ilyen kétes elszámolású dolgok, és egy újabb ilyen történet. Szerintem ebben nincsen igaza. Minden. Baja Ferenc már sokkal diplomatikusabb volt, nem véletlenül népművelő. Megy minden ennek a tekintetően saját útján.
Az elnök úr kérésére a főváros ebben vizsgálatot rendelt el, a vizsgálatok le fognak zárulni, természetesen ha van felelős ebben az ügyben, azt nyilvánvalóan meg fogják büntetni. Ez megy a maga útján úgy, ahogy kell egy professzionális pártban, az intézmények végzik ebben a dolgokat, de persze azért Magyarországon, és hozzáteszem még az MSZP-nek sem ez a legjelentősebb problémája, de minden ilyen ügyet nagyon szigorúan ki kell vizsgálni. A botrány kirobbanása után az MSZP Budapesti Pénzügyi Ellenőrző Bizottsága azonnali vizsgálatot rendelt el. Én úgy tudom, hogy a párt ki fogja vizsgálni saját hatáskörbe azon szervek, akik erre fel vannak vértezve az alapszabályunk értelmében, hogy kivizsgálja, hogy ott egy valami fajta mellébeszélés vagy tényleges probléma volt. Én amíg a vizsgálat nem zárul, addig nem szeretnék ebben az ügyben véleményt nyilvánítani, pláne nem valamilyen ítéletet hozni. Akkor a biztosan nagyon komoly ítéletet majd meghozza az ellenőrző bizottság, és kiderül, hogy mennyi lóvét sikerült lenyúlni, meg az is, hogy honnan érkezett a pénz.